Dunai nagyponttyhorgászaton, amikor a folyó újraírja a szabályokat. Narrátor Epres Attila, fényképezte és rendezte Takács Péter, producer Döme Gábor. Az elszántság és a lelkesedés mit sem ér, ha nincsenek ehhez kellően fanatikus és megszállott horgásztársak. Csapatunk minden tagja kellően őrült ahhoz, hogy hátrahagyva a kényelmes otthonát leköltözzön néhány napra a Dunára. Felszerelésben nem volt hiány, hiszen felkészültünk minden váratlan eseményre. A sok-sok év alatt a sok vadonban eltöltött túra során már kialakult az a rutin, hogy mire lehet szükségünk az elkövetkezendő napok során. A hajóba nem sok eszköz fér már, indulhatunk a kiszemelt horgászhelyre. Mindketten rutinos folyóvízi horgászok vagyunk. Sok-sok éve horgászunk együtt, így volt már egy elképzelésünk, egy konkrét tervünk, hogy hol szeretnénk ebben az időszakban horgászni. Kevés az ilyen érintetlen, természetes állapotában megmaradt partszakasz. Ha ezek az öreg partszéli fák mesélni tudnának. Csapatunk minden tagja tudja a dolgát, hiszen nem először csinálunk ilyet. Az első és legfontosabb a tábor felépítése, a sátrak felállítása, majd azok berendezése. A rendkívül szeszélyes tavaszi időjárás így április végére úgy néz ki, hogy kezd némiképp normalizálódni, és mind a levegő hőmérséklete, mind pedig a vizeink hőmérséklete emelkedő tendenciát mutat. Ráadásul most abban a ritka és szerencsés helyzetben vagyunk itt a Dunaparton, hogy végre olyan helyen tudunk áprilisban horgászni, a normál körülmények közepette víznek kellene hömpölyögni. Ugyanis a tavaszi zöldár ebben az időszakban már ezt a partot is nyaldossa. De ez az év úgy néz ki, hogy teljesen más, mint az eddigiek, és a zöldár még várat magára, viszont ez lehetővé tesz egy olyan nem hétköznapi horgászatot, amelyre már régóta vágytunk mindketten, hogy ebben az időszakban, ezen a területen pontyokra horgászhassunk Dénes barátommal és csapattársammal. Engedd meg, hogy pontosítsak, ugye újra együtt horgászunk, illetve újra együtt forgatunk. Legutóbb ugye, jól emlékszek, egy nagyon jó kis amúros, kalandos parádés filmet sikerült csinálnunk. Szintén a Dunán. Szintén a Dunán, ezt ne felejtsük el. Én úgy gondolom, hogy a lehető legjobb körülmények vannak most arra, hogy egy igazi nagy pontyos filmet tudjunk itt forgatni. Nagyon remélem, nagyon kíváncsi vagyok, és nagyon bízom benne, hogy össze fog ez nekünk most jönni. Egy biztos, mindent megteszünk érte, aztán tudod, a természet rendez, mi meg alkalmazkodunk hozzá. Egy kis muníciót betárasztunk, szerintem etessünk. Ne is húzzuk az időt, így van. Szinte hihetetlen, hogy ropog a kagyló a talpunk alatt.
Te láttál már valaha bárhol máshol, valamelyik másik Dunaszakaszon ilyen mennyiségű partrasodolt kagylót? Szerintem te is tudod erre a választ, hiszen ez miatt vagyunk itt. Ugye nagyon sok helyen horgáztunk már együtt, filmforgatásokon kívül is. Nagyon jól tudod, hogy napi szinten járom a partot. Nincs még egy olyan terület, ahol ennyiféle és ilyen mennyiségű kagyló legyen. Tehát valószínűleg ez miatt vannak itt a halak is ebben az időszakban. Söpörni lehet a kagylót. Ez a legjobb táplálék. Tonna szám van itt a parton, de csak tényleg ezen a partszakaszon. Van itt kicsi, nagy, puha, kemény, válogathatnak kedvükre a halak. Invazív, őshonos. Mindenfajta. A pontnak mindegy, hogy invazíve, ő nem válogat. Úgyis megesz az összeset. Úgy van. Ezen a partszakaszon több 100 méter hosszan megtalálhatók a partra sodort kagylók. De ezeknek végtelen utánpótlása van a mederfenéken burjánzó kagylótelepeken, amelyek a pontyok első számú természetes táplálékai. Dobjunk még a Dunára egy kis vizet. Tegyük meg. Dobjunk még egy kis eredetőanyagot, egy kis csalogatóanyagot nekik. Hát bízom benne, hogy a mi csaljaink azok érdekesebbek lesznek, mint amit itt megszoktak és rákcsálnak. Viccet félretéve nyilván mindenképpen koncentrálni szeretnénk a halakat, annak érdekében, hogy a horgász helyünk előtt gyűjjenek össze. A végszelékek már a vízben vannak, a csalika vízben vannak. Kezdjük a Leső elment, megúsztuk szárazon. Így van. Etessünk be nekik. A pontos folyóvízi horgászat során is mindig nagy segítségünkre van a SPOMB etetőrakéta. Kicsit melósabb így bejuttatni a csalogatóanyagot, mintha ugyanezt csónakkal tennénk, de azt tapasztaltuk, ha csónakból etetünk, akkor órákra kivégezzük az adott területet, mert a hal messze menekül a csónakmotor zajától. A SPOMB sokkal kisebb zajjal juttatja be a bojlit, így számunkra ez vált be a pontos etetéshez. Az etetési sávot a megérkezésünkkor egy jól látható fehér bójával megjelöltük. Ez kiváló támpont volt a horgásztúra teljes időtartama alatt. Mivel tudtuk az előrejelzést látva, hogy a folyó lassan emelkedni fog, ezért a megérkezésünkkor egy bottal megjelöltük az aktuális vízszintet, és kíváncsian vártuk, hogy ez milyen mértékben fog változni. Fontos tudni, hogy azok, akik éjszaka is horgásznak, a horgászhelyüket jól látható módon ki kell, hogy világítsák. Varázslatos hangulata van az éjszakai Dunapartnak, különleges élmény itt a kapást várni. Az első éjszakánk eseménytelenül, egyetlen kapás nélkül telt el. De igazából nem kell ezen meglepődni, hiszen amikor nullából építünk fel egy horgászhelyet, az esetek döntő többségében bizony el kell telni minimum 1-2 napnak, hogy visszajelzést kapjunk a halaktól, hogy jól választottunk helyet, és remélhetőleg működik mindaz, amit kitaláltunk.
Nagyon fontos a türelem, és bízzunk a kigondolt stratégiában. A víztől, a halaktól hamarosan választ fogunk kapni, vagy így, vagy úgy, hiszen a nem is válasz. 2-3 nap eseménytelenség után kell újra gondolni a stratégiát és változtatni. Aki nyitott szemmel jár, a folyóparton is csodálatos dolgokra talál. Karnyújtásnyira bújnak meg tőlünk olyan élőlények, amelyeket már nagyon ritkán láthatunk. A vadonban eltöltött néhány napot a szúnyogok többnyire nagyon megkeserítik. Mi abban a szerencsés helyzetben voltunk, hogy mindössze ezzel az eggyel találkoztunk. Az ártéri fa gyökereit egy gyíkpár vette birtokba, de más csodát is rejtett az öreg, kidőlt fűzfa. Gáborék ide támasztották a táskákat, ők még akkor nem látták, amit én. Nézzétek csak azokat a szép sárga kis kinövéseket. Már Gábor itt az előbb nézegette, fényképezte, mert egyébként nagyon szép látvány, főleg ami alul van. Ők még nem tudják, hogy valójában ez lesz az ebéd, pörkölt formájában. Ez a tavasz első gombája, úgy hívják, hogy sárga géva gomba. Enyhén savanykás, viszont nagyon friss íze van. Szedünk belőle valamennyit, ebből lesz az ebéd, majd meglátjuk, hogy tetszik-e nekik. Hát mondjuk nőhetett volna kicsit egyszerűbb helyre is, de megoldjuk. Prémium, teljesen friss, nagyon finom rántva, fasírtnak, illetve most pörkölt formájában lesz elkészítve. Szép nagy fülek. Wow! Mindig egy jó filé úgy néz ki. Hú, nagyon prémium egyébként. A legfrissebb, a legjobb pillanat vagyunk itt. Ezt sem intézted. Wow! Van bőven, ilyenkor én azért hozzá szoktam tenni, hogy nem muszáj leszedni mindet. Hagyjunk valamennyit másnak is, vagy másnapra. Itt a mai szüretünk eredménye. Gyönyörű, szép, friss gomba. Ez az a kategória, amit piacon nem lehet megvásárolni. Kóstold meg, így is meg lehet. Persze utána egy hétig fosok egy. De hogy fosolni, hülyéskedjél. Legalább meg tudjuk, hogy... Így is érződik ez a savanykás íze. Ugyanazon a fán még van itt másik fajta gomba, és Karesz az előbb kérdezte, hogy ez milyen gomba lehet. Közben megmutatom. Ez mondjuk már egy öregebb példány. Nagyon szép kis gombaformájú gomba. Ilyen klasszik gomba. Egyébként nyárfa gombának hívják. Ezt nem esszük már meg, mert az öreg. De vágtunk egy pár fiatalat is belőle. Az érdekessége egy kicsit ilyen gumis, viszont nagyon fűszeres, jó ízű gomba. Krémlevesnek, most pedig paprikás betétnek fogjuk használni, egy kicsit dob az ízvilágán a pörköltünknek. De vaj olyan. Ritka az, amikor ennyire friss és egészséges, a természet által kínált alapanyagokból sikerül ízletes ételt készíteni. A legjobb időszakban voltunk a vízparton. Azért fontos elmondani, a gombával azért vigyázni kell, tehát ne szedjetek le mindent, ami szembe jön. Csak azt szabad megenni, megfőzni, amit 100%-ig tudtok, hogy ehető. Rotyog a finom gombapaprikás, amely 30 perc főzés után tálalásra kész. Nagyon jól néz ki ez, Dénes. Hagyjám, hogy jól néz ki, de szerintem finom is. A mérget akkor kihagytad belőle? Hát próbálkozunk a méregtelenítéssel. Jó, elég lesz egy kezdésnek. Vagy együtt megyünk a Mennyországba. Szerintem nem hibáztunk ezzel a dologgal. Vagy folytatódik a horgásztúránk. Ez így lesz.
A finom ebédet a kapásjelző hangja szakította félbe. Vajon ki lesz az érdeklődő? Aha. Nem dévér biztos. Szerintem ponty lesz. Kis ponty. De végre hol van az első hal? Úgy van. És látod, ez már a... Mennyi? Nem mondjuk egy 24 órá vízparton. Hát a botok még nincsenek bedobva, maximum 16 órája. Igen. Aha. Az első. Az ebéd mellé. Ja, gratulálok. Ezt nem esszük meg. De szépen befalta a gumigolyót. Nézzük meg a csalit, mivel sikerült fogni az első pontyunkat. Egy super soft popá boili, még hozzá édes kukorica ízesítésű. Szerintem a Dunán most próbáljuk ezeket a csalikat először, de nagy reményeket fűzünk hozzá. Nézzétek, milyen puha. Imádni fogják a halak. Finom, gombapörkölt ebédünket szakította félbe ez a kapás. Nem életünk hala egyértelmű, de egy nagyon szép kis pontyocska. Ez egy jó visszajelzés, hogy a csali, az etetési stratégia az kezd működni. Nyilván messze vagyunk még a végétől, de dolgozunk azon, hogy egyre nagyobb és nagyobb pontyokat fogjunk. Engedjük is vissza. A végszerelék frissítése, a kosár megtöltése minden kifogott hal után gyorsan meg kell, hogy történjék, mert a tapasztalataink egyértelműen azt mutatják, hogy ha sikerült egy pontyot fogni a Dunán, akkor az a legritkább esetben jár egyedül. Ha elég gyorsan visszajuttatjuk a végszereléket, és sikerül a halak vándorlási útvonalába beletalálni, akkor hamarosan egy újabb kapásban lehet részünk. A legtöbb hal a sodrással megegyező irányba lefelé menekült. Mint később kiderült, nem csak a sodrás erejét használták ki a menekülés során, hanem itt több olyan víz alatti tuskó és akadó is volt, amely a halak számára menedéket jelentett, ha elérték azt. Itt van már, partszéljében. Jobbnak ígérkezik, de még nem láttuk a halat. Itt van már a szép tőponty. Oké. Tuti csalink. Mondtam én. A jó csali. Meghozta a jó pontyot. Ez lehet még pont ugyanaz a csali, amit Dénes pontyának a szájából fordítottunk ki. És íme újra egy szép pontyhoz segített hozzá minket. Az akadás tökéletes, íme az csali. A kíméletes bánásmód a vadvízi halakat is megilleti. Sőt, a Dunán is kötelező a pontymatrac használata már.
Nagyon érdekes a Duna nevelő hatása. Ugye ezek a halak döntő többségében kagylót esznek, és olyan szinten kikerekednek, mint amit jól példáz az a tőpont is. Nagyon vaskos, magas hátú, ilyen golyópont lesz belőlük, de hát nyilván azért, mert jól élnek, jó dolguk van. Ezt nálunk úgy hívták, hogy kocsikerék. Ezt találom. Ez a ponty minimum van 6-7 kg, de lehet több is. Nagyon sűrűs és vaskos emellett egyébként. Sokkal nehezebbek, mint a tavi pontyok. Sokkal. Mert izmosabbak. Dénes, most te jössz. Remélem, hogy még nagyobb pontyot tudsz majd fogni. Ez 100%, hogy így lesz. Így lesz. Ez egy nagyon tartós és fogós csali, amíg a hajszálelőkéről le nem esik, addig jó néhányszor vissza lehet vele dobni, és mint látható, 2 pontyhoz már hozzásegített, bízunk benne, hogy egy harmadikhoz is majd hozzásegít minket. Tökéletesen tart, 3 különböző ízváltozatban kapható, ez az édes kukorica, ez az alapíz, úgy néz ki, ez ízlik most a halaknak. Kezdetben egy klasszikus olmos végszereléket állítottunk össze, azzal kezdtük meg a horgászatot, de úgy éreztük, hogy attraktívabb és gyorsabb kapást eredményez, hogyha az olmot egy speciális kosárra cseréljük, amely a mi kínálatunkban kapható, ennek a neve Alcatraz. Az Alcatraz az ugye a börtönre utal, és ez a kosár, ez úgy néz ki, mintha egy ilyen zárt, teljes egészében megközelíthetetlen, rácsos kosár lenne, de mint látható, a tetején van egy lyuk, amin keresztül meg tudom tölteni etetőanyaggal, és miközben ezt töltöm, gondolom többen rájönnek, hogy mi a lényege ennek a kosárnak. Ugye a lehető legtovább kell, hogy megtartsa a tartalmát, szépen lassan kell, hogy ebből kioldódjon, és pont folyóvízi körülmények közepette hatásos ez. Ugye az alsó részén látható, hogy nagyméretű csavarok állnak ki belőle, amelyek stabilizálják, megtartják az egyenetlen mederfenéken, és sokkal nehezebben sodródik el a folyóvízen is. Nyilván van ehhez egy kellő súly is, hiszen ez 170 g-os. Ez így megtöltve biztos, hogy van egy 250 g körül kellően súlyos és masszív töltet, amely, mint mondtam, szépen lassan oldódik majd ki, és egy olyan csalogató felhőt bocsát ki magából, amely végül a csali közelébe irányítja a halakat, és mivel semmilyen más darabos szemcsét a közelében nincs, így remélhetőleg az odaérkező hal a csalinkat fogja felszippantani. Van itt egy kis nehezék a horoktól 3-4 cm-re elhelyezve. Erre azért van szükség, mert a csalinak olyan nagy a felhajtó ereje, hogy a teljes előkét felemelné, viszont ezzel a ólomnehezékkel, ezzel a kívánt mélységben, vagy pontosabban a mederfenék közelében lehet tartani a csalit, amely így az egyenetlen mederfenéken is garantáltan feltűnik, kikandikál, és a halak számára kikerülhetetlen módon kínálja magát fel. Ez a gumis botrögzítő pánt biztosítja azt, hogy a legvehemensebben kapó ponty sem tudja kirántani a bottartó állványból a botunkat. Bár a kapásjelzés úgy van kiképezve, hogy van 2 kiálló tüskéje, ebből lehetett, hogy kifordítsa a hal a botot. Így stabil. Felrakom a swingert is a biztonság kedvéért, hogyha ejtős kapás lenne, azt is tudjuk érzékelni. A fékerőt beállítom. Ez már így túl laza. Egy negyed fordulat, legyen egy fél, most tökéletes. A Duna folyó Európa második leghosszabb folyója a Volga után.
Németországban a Fekete-erdőben ered, majd 2857 km megtétele után a Fekete-tengerbe ömlik. A magyarországi szakasza 417 km hosszú. Átfolyik 10 országon, ezzel világelső. Ezek az országok Németország, Ausztria, Szlovákia, Magyarország, Horvátország, Szerbia, Románia, Bulgária, Moldova és Ukrajna. Több mint 100 nagyobb város mellett halad el, köztük 4 fővároson is átfolyik. Ezek Bécs, Pozsony, Budapest, Belgrád. Jelentős európai vízi útvonal. Része a Rajna-Majna-Duna vízi folyosónak, amely az Északi-tengert köti össze a Fekete-tengerrel. Feltámadt a szél, illetve elment az előbb egy nagy hajó. Azt csinált ezt a hullámzást, azt hittük egyébként, hogy a kapás az a hajó által keletkezett, de nem. És félhetően pontja fel is. Aha. Mivel itt csapatmunkáról van szó, nincs én botom, te botod, nincs én halam, te halad, ezért úgy beszéltük meg, hogy felváltva, ahogy érkeznek a kapások, úgy választjuk ki a halakat. Így most egyenesen a sor, hogy megfogja ezt a véletleg szép pontyot. Ó, milyen jó birkózik. Tudod, most nagyobbat kell fognod, mint az én előző pontyon volt. Hát reméljük. De jól tartja magát egyébként teljesen. Bármekkor is lesz, az biztos, hogy a legerősebb pontja, amit eddig. Ja, hát nem izélek vele, tehát... Tudom, hogy nem taknyoskodsz vele, te szoktad húzni. Gyorsan leszoktad rendezni ezt a kérdést. Tehát ezt a felszerelést nem a 2 kilós pontyokra találtuk ki. Így van, így van. Arra hangoltuk össze, hogy érkezzék bármekkora ponty. Fel tudjuk vele venni a versenyt. Jó, hát nem életünk hala még, de egy újabb szép hal. Azért rövid időn belül most a második halunk. Igen. Figyelj, ez egy igazi szép ponty szerintem. Hibátlan, gyönyörű pikkel, gyönyörű szín, eleven volt, csalink az. Úgy gondolom, hogy beérik, és az akadás is tökéletes volt. Igazi szép harcos ponty volt. Kapásról azt hittük először, hogy dévérkeszeg lesz, de ez a gyönyörűség vette föl a csalit. Nagyon szép színei vannak a halnak. Ponty-tégla. Dénes, várjál már egy picit. Hallod, itt van még egy hal. De azt hittem akadó. Ki akartam venni a szereléket.
Na, van rajta egy ponty, várjál, jövök. Van rajta egy jópofa ág, alatta pedig egy ponty van megbújva. És ráadásul a legfelső végszeléken. Látszik, hogy vad és nehéz terepen horgászunk, hiszen már nem az első faág, gaj és egyéb akadó, amit sikerült már kitermelni ezzel az erős végszerelékkel és főzsinorral. Na hát egy ilyen jövő nemzedéke ponty, ami le is akadt. Le is akadt. Na nem baj. Visszaengedés gyorsan megtörtént. Az első, ami leakadt, de hát ezt is meg kellett élni. Na, de jó ráakadt. Mi volt a csali? Szerinted? Egyértelmű. Ugyanaz a csali. Ez a puha golyócska nagyon jól működik. Én akkor inkább visszadobok, hátra fogunk még. Mindenképpen, ezt is frissíteni kell. Megmutatom, hogyan kerül fel a hajszálelőkére ez a finom puha csali. Akik még nem használták, azok, amikor először találkoznak vele, valószínűleg meglepően tapasztalják, hogy van rajta egy lyuk. De ez nem véletlen, egyrészt segít például abban, hogy kivegyük a dobozkából, anélkül, hogy bele kellene nyúlni az aromás lébe. Így, egyszer. És a következő, amiben rendkívül nagy segítségünkre van, hogy nagyon könnyen fel lehet így ezek után már fűzni a hajszálelőkére. Nem kell szurkálni, érdemes itt lefogni, ugye egy rugalmas golyóról van szó, azért, hogy a hajszálelőke végén található fülbe bele tudjuk akasztani a stoppert, amely meggátolja majd a lecsúszását. Mindenképpen egy V-alakú stopperre van szükségünk, amelyet így belehelyezve a hajszálelőke végén található hurokba, majd a furatba belefeszülve meggátolja a csali lecsúszását, és ennyi. Mint látható, a horogra a hajszálelőke az fonódzsinorból van kötve, így a szuperlágy, teljesen természetes mozgást biztosítva a csalinak, míg a rövid előke rész, amely elemelkedik a mederfenékről, az pedig most monofil zsinorból van kötve. Folyamatosan hangolom, apró lépésekben változtatom a végszeréket. Azért gondoltam ezt most megváltoztatni, és az eddigi fonott 3-4 cm-es részt monofilra cserélni, mert 2 alkalommal úgy vettem ki a végszeréket a vízből, hogy az rá volt tekeredve a felette található részre. Na most ugye ez egy áramló folyóvíz. Esélyt sem akarok annak adni, hogy bármilyen formában a végszelék ne legyen minden pillanatban tökéletes állapotban. Hogyha a kételj felmerül bennünk, hogy nem működik jól a végszelék, hogyha nem megfelelő pozícióban van, akkor mindig a kis ördög ott mozog, ott botoszkál bennünk, és az elronthatja a horgászatot. Tehát csak is olyan végszeléket használjunk minden körülmények közepette, akár így folyóvízen is, amely garantáltan gubancmentesen teszi a dolgát. Az etetési stratégiánk nagyon egyszerű, bár már szokott. Fogunk halat, akkor dobunk rá egy kis kaját, ha nem fogunk, akkor meg azért dobunk rá egy kis kaját időközönként. Az anyagok, amiket használunk, csak boilie, többféle méretbe. Nagyjából Krill Force boilie-t használjuk, ez van dúsítva a némi Champion Corn boilie-val, plusz egy kis meglepi, erről majd később esik szó. A nagyokat elfeleztük, így talán nem görgeti el annyira a víz, illetve jobban szétszóródik az ajzaton, nagyobb mennyiséget foglal magába.
Az etetésünk az spombbal történik, ezzel tudjuk a legpontosabban megetetni az etetési sávunkat, így mindig ugyanoda esik. Nagyjából ugyanazt a támpontot dobom, tehát az etetés az szinte mindig egy helyre történik, vagy minimális eltéréssel mondjuk egy ilyen 3-4 méteren belül csapódnak le a szpombok. Viszont az az érdekes, hogy ettől a becsapódási ponttól a legalsó két végszerelék az legalább egy 10-15 méterre van, és azon jött a legtöbb hal. De viszont fogtunk már itt a legfelsőbb bottal is halat. Mit gondolsz, hogy mennyit görgeti el a Duna ezeket a boiling szemeket? Hol állnak ezek meg? Ugye én úgy gondolom, hogy a boiling legalább 2/3 szerintem az alsó botoknál áll meg, vagy lehet, hogy még alatta, és csak egy pár szem maradhat itt fölül esetleg ilyen akadókba, ahonnan a halakat is fogtuk ezekből a bokros akadókból. Tehát mindenképpen a későbbiekben érdemes lesz szerintem megpróbálnunk még egy kicsit lejjebb terjeszkednünk a horgászbotjainkkal. Nagyon kényelmesen megdobható és meghorgászható ez a távolság. Ez kereken 40 méterre van a parttól, és mint korábban már mondtam, mielőtt megkezdtük a horgászatot, szonárral feltérképeztük az előttünk található mederszakaszt, és ott van egy árok. Ideális egyébként ilyen szempontból a horgászat, és ahogy megyünk a mederbe egyre távolabb, egyre sekélyebb lesz a víz. A parttól 50-60 méterre már csak 1,5 méter, majd utána egy olyan 70-80 méter környékén újra letörik a meder, és ismét egy ilyen 3,5-4 méter lesz. Ez az árok ideális haltartó, amely, hogyha a víz árad, akkor egyértelműen kifelé tolja a halakat. Most jelen pillanatban stagnál egyébként a vízszint, de egy minimális áradás várható, tehát szerintem az is nekünk fog majd dolgozni, és remélhetőleg egyre több halat tudunk majd ide magunk elé csalogatni. Madártávlatból még szebb ez a táj. Sárgállanak a repceföldek, zöldelnek a friss búzamezőtáblák. A mezőgazdaság is profitál a Duna közelségéből, hiszen a gazdag termés is a Dunának köszönhető. Amikor még nem voltak gátak, amikor áradt a Duna, biztos, hogy ezt a területet is elöntötte, és gazdag ásványi anyagtartalmú vizével a termőföldeket feltöltötte. A Duna egy percre sem pihen. Utasszállítóhajók és jól megrakott uszályok járják a vizét. Hatalmas forgalmat bonyolít le az év 365 napján. A délután eseménytelenül telt a táborban. Volt időnk az előző nap hasznos tapasztalatait kielemezni, és azon tanakodtunk, hogy vajon mikor érkezik újabb kapás. Épp azon tanakodtunk Dénessel, hogy milyen szépen fordulódnak a halak az etetésünkön. Fog a másik bot, lehet. Menjünk följebb. Fűzsnúrja összeakadt ezzel. Na vajon merre lehet? És ott az amúr. Mondtam neked. Amúr van a horgon? Igen. Júj. Valamit bújtassunk. Dupla fárasztás. Nem, ez pontyénes. Nagyon nagy ponty. Nagyon nagy nyúrga ponty. Ez egy nagy nyúrga ponty. Júj. Várjál, hogy vagy összeakadva? Most szét vagyunk, oké? Gyere, kerülj meg. Oké. Hoppá. Szabaddá vált? Igen. Hú, de jó. Mekkora nyúrga ponty, te jóságos ég. Pont arról beszélgettünk Dénessel, hogy itt a horgászhelyünk előtt hihetetlen mód forogtak a halak, mutatták magukat. Valószínűleg keszekfélék voltak, de annyira élt a víz, annyira mozgott előttünk, hogy a levegőben benne volt az, hogy előbb-utóbb
itt egy nagyobb halnak, akár egy nagyobb pontynak is meg kell jelenni. És ahogy ezt kimondtam, megszólalt a kapásjelző. És egyébként nem is volt olyan brutális kapása neki, hanem szépen lassan leterhelte a botot. Komótosan húzta. Ahogy fölvettem a kontaktust, egyből éreztem, hogy komoly hal. Meg több miatt a furcsa nem lefelé, hanem fölfelé úszott. Aha. Júj, ez már az ősállományból való. A murmi. Aha, hát nézd meg, milyen hosszú. Ha tudod, dugd el a merítőt. És benne van. Nincs. Júj, majd úgy élesem. Most van benne. Most van benne. Ó. Hatalmas. Bocsé, megvan az első jó hal. Az igazi nagy ponty. Ez aztán komoly. Ez már megérdemelt a nagy merítőt. Szétszedem. Oké. Brutális mekkora szája van. Hatalmas hal. És látszódik a szájperemén azok az apró vágások, amelyek egyértelműen a kagyló evésből származnak. Ki van keményedve, és itt vannak ezek a csíkok, ezek a vágások. Brutál mekkora nagy szája van. Ugyanakkor meg a bajsza az kicsi, rövid, elkopik a kemény terepen. Hát ez már tényleg az ősállományból való. Tökéletesen működik a végszelék, amit összeállítottam. A horog mélyen belefordult a hal szájába. Garantáltan nem ment volna el. Nagy kárt valószínűleg nem okoztam ezzel a horogütöttesebbel, a sok kagyló által okozott vágás mellett, de ez a biztos. Ényi szépen. De ez az a tipikus dunai ponty, amelyre azt lehet mondani, hogy szebbet nehéz lenne rajzolni. Hát ez Minden úszója, gyönyörű szép. minden pikkelye sértetlen, hibátlan. Fantasztikus, milyen szép formája van neki. Hát ezért érdemes horgászni, ezért érdemes a Dunát vallatni. Bármilyen nehéz, azért mindig a kitartó munka kifizetődik, és ilyen érintetlen, gyönyörű halakkal jutalmazza meg a kitartó horgászok munkáját. Szerinted tudod még ettől szebbet fogni? Van még egy pár nap előttünk, megpróbáljuk, de... Na most én jövök. Így van, de nagyon nehéz lesz. Tehát ez az álomponty kategória. Gyönyörű. Bőven 15 kg felett van, az 100%. Ez bizony a farokúszójával együtt végigéri teljes egészében a pontymatracot, illetve a bölcsőt, és együtt több mint 80 cm. Milyen méltóság teljesen higgadtan, nyugodtan úszik el. Fú. Bearanyozta az esténket. Totál felesleges volt fölvenni a csizmát. Több van belül, mint kívül. De mit se számít, hogy a halakat foghatunk. Gyere! Király! Úgy édes, te jössz. Én ám. Ez a belső bot volt, ugye? Ami elsült. Legalsó. Pont ezt beszélgettük az előbb a Karesszal, hogy ennyire elvinni a cuccot. Nem, hát onnan jön a nagy. Tudod, hogy a nagy mindig onnan jön. Azt biztos nem vitte most úgy el. Az ponty volt. Kisebb a konkurencia, lehet azért vette föl itt egyébként. Azt találta meg. Mindegy, nem kell nekünk teóriát gyártani, meg kell fogni. Az a lényeg, hogy megette, nem? Így mindegy, van. melyiket teszi meg. Nem kell megmagyarázni, meg kell fogni. Egész héten azt teszi meg, azt is leszarom, csak egyék. Így van. Ahogy korábban is mondtam, ha fogunk, ha nem, etetünk,
Tehát egy ilyen hal után, ha éjfél van, akkor is valamennyit fogunk etetni. Hallod, Dénes, hallom, hogy ugránoznak a pontyok. Aha. Ilyenkor ugye azért kell ráetetni, mert bízunk abban, hogy ez a nagy ponty nem egyedül járt itt, és csak akkor maradnak itt a társai, hogyha találnak még további finom falatokat. Tehát mindenképpen, ahogy mondtad, Dénes, ha éjfél van, bármennyi időtájt van, etetünk, mert halat akarunk fogni. Mennyi? 5-6 komb? Elég bőven. Áldás, békesség. Így van. Oké. Lassan kezdett felépülni a horgászhely, kezdett beérni az etetés. De ahhoz, hogy a halak méretét és aktivitását fokozni lehessen, az etetést is tovább kell fokozni. Így a reggeli órákban már nem egyedül, hanem ketten álltunk neki a szpombos etetésnek. A 25-30 dobással bejuttatott csalogatóanyag mennyiség kellőképpen megalapozta a napot. A munka után jár a jutalom, jár a meleg étel. Dénes barátunk egy újabb finom ételt rögtönzött nekünk a Dunaparton, újfent megvillantotta kiváló szakács tudását is. Mozsárban őrölt fűszerekkel kente be a csirkét, amit bőolajban sütött ki. A köret is kellően incsiklandónak ígérkezett. Friss zöldségeket pirított meg, majd ezzel turbozta fel a rizst. Szerintem azért elég szexin néz az így ki. A mögöttünk elterülő ártéri erdő csodálatos látványt nyújt. Ebben az időszakban a legzöldebb, szinte harapni lehet a harsányzöldet. Lüktet az erdő, hemzseg az élet mindenhol.
A folyó és az abban élő halak kiszámíthatatlanságát mi sem jelzi jobban, mint az, hogy a kapások bármelyik időpontban érkezhettek. Ezúttal nem ponty, hanem egy termetes dévérkeszeg akadt a horogra. Ugye a halvédelem eljutott arra a szintre, hogy a nagytestű dévéreket is védi már a szabály. Így van. Tehát idén április 15-től a dévére is vonatkozik az a szabály, hogy ívási időszakban méretkorlátozással védjük, tehát a 40 centitől nagyobb halakat mind vissza kell dobni a vízbe. Hát ez 42 cm, tehát ez már védett hal. Ez már egy védett hal. Ezen a példányon már jól látszik, hogy a dorozsmái szépen eltűnnek, enyhén csapzott, hasa lapos, tehát minden bizonnyal az íváson már túl van. Na. Bizonyára feltűnt, hogy eddig kizárólag minden halat a soft pop-up boilival fogtunk, és joggal merülhet fel a kérdés, hogy nem próbálkozunk azokkal a boilikkal, amelyekkel etetünk, dehogy nem. Itt van a hajszerelőkén ez a csali. Különböző kombinációkban kínáljuk fel, szólóban, akkor most éppen egy gumikupécával kikönnyítve, vagy egy pop-up, fél pop-up golyóval kombinálva, de egyszerűen azzal a boilival, amelyel ide csalogattuk és helyben tartjuk a halakat, még hajszalőkére tűzve halat nem tudtunk fogni. Nagyon érdekes szituáció. Tehát a hal egyértelműen ott van, mert az etetés környékén fogjuk őket, de sokkal könnyebben megfoghatók, levadászhatók az etetésről, az etetésből kikandikáló, teljesen idegennek tűnő, puha műanyag golyóval. Érdekes, ugye? Minden nap új tapasztalat. Természetesen nem adjuk fel a boiligújókkal való kísérletezést és próbálkozást. Szerintem csak időkérdése, hogy mikor fog elcsábulni egy igazán nagyszemű erre a csajra is. Na, ha ezt majd ami bekapja, szerintem ott lehet majd kapaszkodni a botba. Forgatás közben gyakorta olyan dolgokat veszünk észre a modern technikának köszönhetően, amit szabad szemmel jóval nehezebb lenne beazonosítani vagy észlelni. A drónfelvételek készítése közben a sekély, nemrég elöntött partszakaszok környékén nagy testű amurokat vettünk észre a kristálytiszta vízben. Ebbe a statikus, kiülős pontyhorgászatba belecsempészünk egy kis izgalmat, egy kis cserkelő amurhorgászatot, ugyanis Takács Péter operatőr kollégám, amikor drónnal pásztázta ezt a környéket, akkor észrevette, hogy ott abban az alig 50 cm, talán a legmélyebb részen 1 métert elérő sekély szigetkörnyéki oldal, illetve a parthoz közeli részekben nagy testű amúrok úszkálnak. Egyértelműen be tudtuk azonosítani a drónfelvétel alapján, hogy ezek bizony amúrok, amelyek a friss kiöntésre kijöttek, és táplálék után kutattak. Volt már egyszer egy hasonló élményem, van ebben a fajta horgászatban is némi tapasztalatom. Bízom benne, hogy ez most is működni fog. Oda megyünk, óvatosan megközelítjük a helyet, aztán remélhetőleg tudunk fogni egy-két amúrt. Na, menjünk már, mert be vagyok sózva. Most áradt egy kicsit a víz, 10-12 cm az elmúlt naphoz képest. Tegnap még itt simán száraz lábbal el lehetett menni a bedőlt fa előtt. Most már ezt nem tudjuk megtenni, ezért gumicsizmát vettünk fel. Ugyanazokat a botokat, orsókat, hát ezt a komplett felszerelést, amit egyébként a pontyhorgászatban is használunk, hoztuk magunkkal, sőt még a csali, a végszerelék is azonos. Ha működik, akkor ez is működik, ha nem, akkor úgyis tök mindegy. Akkor fogunk később pontyot. Így van. A természet ritka csodája tárult elénk. Több dolognak kell együtt állni ahhoz, hogy valaki ilyet élőben láthasson.
Tavasszal a sekély, gyorsan felmelegedő partszéli vízbe úsznak az amúrok, de csak akkor maradnak ott, ha a víz lassan árad, és friss területeket önt el a folyó. Ekkor a fonalas zöld algát, a felszínen úszó barkát és az egyéb zöldhajtásokat legelik az amúrok. Nagyon látványos, ahogy a felszínről leveszik a finom falatokat. A zárt Alcatraz kosarat lecseréltük egy nyitott open-end, klasszikus, de nagyméretű fégyelkosárra, és Championcore eredetőanyagot töltöttünk bele tisztán, amely gyorsan oldódik és felhőz. Most csöndbe odalopakodunk a vízpartra, és megpróbálunk egyszerre dobni mind a ketten, hogy egyszerre legyen a két becsapódás, és így hát, ha nem ugranak el az amúrok olyan gyorsan. Legyen így mindenképpen. Szólj, ha meg vagy. Mehetünk. Csináljuk. Annak a vonalába fordult a hal. Itt is. Láttam. Itt nem használunk elektromos kapásjelzőket. Sima bottartókra helyezzük a botokat, kilazított fékkel. Itt leszünk mellette, ha kapás van, egyből tudunk rá reagálni, és a hallal kontaktust felvenni. Ha kapás van, a hal a tiéd. Jó. Ott fordult. Ekkora hal. Láttam én is. Pont láttam. Ha nem megy a hegy Mohamedhez, akkor Mohamed megy a hegyhez. Bentebb láttuk forogni, mozogni az amurokat. Most ameddig lehet besétálunk, és onnan próbáljuk megdobni, és a halakat elérni. Kellemes a víz egyébként. Teljesen jó. Főleg neked is már vagy. Úgy van. Még itt is csak 30 cm a vízmélység. Vajon megfelelő már a távolság? Innen el lehet már érni a drónfelvételen látott amúr csapatot? Majd kiderül, hadd repüljön a végszerelék. Ez tökéletes. És az a kérdés, hogy elgörgeti-e vajon a víz? Van-e ott olyan sodrás? Reméljük nincs. Mert ott lehet, hogy kell egy szögletes kosár. Dénes megkapta a korábban bedobott végszerelék horgászbotját, majd ezzel ő a partra sétált, míg Gábor a másikkal ismét ameddig lehetett besétált és bedobta azt is. Most ezzel a módszerrel, hogy besétáltam kb. 60 méterre, és onnan dobtam még egy 50 métert, bőven 100 méter fölött van most a végszerék távolsága, innen a parttól nézve. Abban a sávban láttuk a legtöbb amúrt mozogni. Lecseréltük a kosarakat 140 g-os Alcatraz kosarakra, hogy ne görgesse el a víz. Azt meglátjuk. Úgy van. Mindent megteszünk a siker érdekében. Feszült várakozás következett, miközben mindketten a vizet kémlelték. Vajon merre mozdulnak éppen most a halak? Talán 10 perc sem telt még el, és az egyik bot elmozdult, vagy nem sokkal később szinte leborult a bottartóról. Teli van csubával zsinór. Ez vajon kapás volt? Vagy csak a zsinórra rárakódott uszadék mozdította el a kosarat és billentette meg a horgászbotot?
Nem lehet kapkodni. Ha ez valóban hal volt, kell, hogy legyen folytatása. Legalább 1 perc eltelt, miután úgy döntöttünk, hogy frissítjük mindkét végszereléket. Ugye ez a hal van? Ez 100%. Hal? Ez 100%, hogy ez a hal van. Ott van. Frissíteni akartuk a végszerékeket. A jobb oldali bot, amit a Dénes most tart, az billent az előbb egy jó nagyot. És azt mondja a Dénes, hogy az a hal van már. És ezen 1000%, hogy hal van. Jó, ha úgy legyen. Ó, de jó. De hát van vagy 120-on. Ja. És van egy rossz hírem, hogy valószínűleg fürdenet kell megint. Örömmel teszem. Az bólogat, Dénes. Hát ez 100% fölfele megy, tehát. Aha. Csak elkapjuk a nagy amúrt. Elment. Elment. Leakadt? Le. Ó, basszus kulcs. Ó, de kár érte. Pedig hát láttam, hogy húzta. Sajnos ez tényleg a halnak a szájában volt, de olyan szerencsétlen helyzet alakult ki, hogy valahogy, ahogy ráfújt, ahogy a hal ezt szájába vette, a hajszellőke feltekeredett, illetve a csali valamelyest kitakarta a horgot, mert nem nagy horoggal csináljuk ezt, és ezáltal az akadás nem volt tökéletes, ezért tudott sajnos lefordulni. Hát mindegy, hát a Figyelj, egy akció már volt, ez is bizonyítja, hogy jó az, amit csinálunk, már csak meg kell fogni a halat. Próbáljuk még. Ezek a vad és óvatos halak minden szokatlan zajra, idegen tárgyra vagy gyanús vízmozgásra nagyon érzékenyen reagálnak. A vízbe csapódó kosár hangja is egyértelműen riasztó számukra. Ha egy megijed, az a csapat többi tagja számára is egyértelmű jelzés, hogy veszély van a környéken, menekülni kell. De ha a felcsalizott horog nem kerül hozzájuk a lehető legközelebb, esély sincs a halfogásra. Sok-sok újabb dobás és besétálás következett, mire a hőn várt kapás megérkezett. Kapás! Szinte ahogy visszahúztuk, egyből kapás. Reméljük ez meg lesz. Kicsit ügyesebben állunk most hozzá majd. Ennek most bevágtál rendesen. Ennek be. Muszáj kicsit vele lejjebb menni, mert viszi lefelé a sodrás. Itt van már a sekélyvízben, látom. Ez megugrott rendesen. Meg. Hozza a formát a srác. Majd az még odébb lesz egy kicsit. Gyere beljebb. Jövök. Már úgyis mindegy. Már mindegy már. Láttam egy szép nagy amúrt. Ezeket láttunk drónról. Mindjárt becserkészem neked. Körbe kerül.
Megvan? Itt van. Ez az, szuper. Nagy király. Megvan. Megvan az amúrkoma. Elkaptuk. Ügyes vagy. Jó. De örülök neki. Ami az idei évtől kifejezetten a sporthorgászoknak egy szerintem nagyon nagy szenzációnk, hogy most már nálunk is az amúr az felső méretkorlátozással is védett, ami egyébként 80 centi, de természetesen a hal húsfogyasztóknak sem kell aggódni, hiszen egy ekkora példány most ez konkrétan 70 centi, tehát még akár fogyasztásra is alkalmas lehetne. Magyarul el lehetne vinni. Magyarul el lehetne vinni. Nagyon szeretem azt, amikor igazi csapatként tudunk dolgozni, és amit közösen eltervezünk, azt meg is tudjuk valósítani. Összejönnek a tervek. Azért egy ilyen amúrcserkelésnek van feelingje. Hát nem hétköznapi élmény, Hát azért nem nem. biztos. Akkor kifizetődik a munkánk gyümölcse. Nagyon örülök neki. A 3 különböző soft pop-up boiliból most nem az édes kukoricával, hanem az ananásszal csalisztam meg az előző bedobás során a hajszálőkét, és ez adta Dénesnek azt a szép amúrt, amit sikerült megfogni, úgyhogy újfent ez kerül fel a hajszálőkére. Szuper! Napnyugtáig megállás nélkül próbálkoztunk, de sajnos több kapást elérni már nem tudtunk. A felerősödő hajóforgalom sem segítette a sekély vízben való horgászatot. Nincs víz, levitt a vizet róla. Az amúrok háta kilátszik. Mindenképpen megérte ez a kitérő, mindenképpen jó, hogy rápróbáltunk, és eredményesen horgáztunk az amúrokra ebben az időszakban is. És ugye azért ez a módszer az nem hétköznapi, hogy besétálsz a Dunába. Hát ez biztos, hogy ez nem. Ameddig lehet. Ez tuti. És így vesszük üldözőbe őket. De a lényeg, április végén már sikerült amúrt fogni, és biztosra veszem, hogy nem sokan mondhatják el magukról a dunai horgászok közül sem, hogy már ebben az időszakban amúrt foghattak. Ez biztos, hogy egy nagyon jó kaland volt. Megérte, hogy eljöttünk ide. De hát menjünk vissza, várnak minket a pontyok, és Úgy remélhetőleg folytatódik a pontykalandunk Nagyon remélem. az eredeti helyünkön. Gyerünk! Folytatása következik. Ha tetszett a filmünk, kérjük lájkold és írj egy biztató kommentet nekünk. Ha még nem tetted, iratkozz fel a csatornánkra.